Na, sziasztok! Sziasztok! Na, akkor elmondjuk, hogy mi történt. Lehet, hogy sokan nem fogjátok elhinni, de most 0 óra 30 perckor, most lett vége a szörnyűségnek, mivel is azt hittük, hogy betört valaki, mert becsapták az ajtót, meg én hallottam, hogy nem tudom, és nem tudunk, mire gondoltunk, nagyon féltünk. Lehet, hogy ezt nem hiszitek el, de ez igaz, ami történt. Igen, azért vagyunk még ilyenkor fennbe, mivel én itt alszok Levinél, és pizsomos partit tartunk, szóval ez nagyon jó most így élmény volt, most így mindenki befosott, tehát tettük magunkat, vagy minden izé. Nem is kell ide esti mese. Igen, a végén rájöttünk, hogy Levi tatája ment ki, nem vécézni. Hát igen, de úgy becsapta az ajtót, hogy szerintem még a szomszéd is felébredt. Még azt hittük közben, hogy betörtek. Ja. És nem tudtunk mit elképzelni. Hát akkor ennyi lett volna ez a videó? Még lehet, hogy mégsem lesz ennyi ez a videó. De ugyanis nem lesz sok, mert lehet, hogy még ma este felrakjuk YouTube-ra, hogyha ilyen kevés, nem? Aha. Mi a tök? Egy tököt rajzolt? Quiz. Jó. Quizt. Készítők. Mi van? Készítők. Készítő. Ez egy S Készít. betű. Készítő. Készítő. Ő készít. Mi? L. Vagy Levi és... De hogy írsz? Zoli. Léz. Mi ez? Léz chipsre gondolsz? Zoli. De annyit értem, hogy lézol. Sziasztok! Leszzol. Sziasztok! Leszzol.